Evangélium Szent Márk könyvéből. Abban az időben Jézus visszatért Kafarnaumba. Mihelyt elterjedt a híre, hogy otthon van, annyian összejöttek, hogy még az ajtó előtti téren sem fértek el, ő pedig hirdette nekik az igét. Közben odahoztak hozzá egy bénát, négyen vitték. Mivel a tömegtől nem fértek közelébe, kibontották fölötte a tetőt, ahol volt, és a nyíláson át leengedték a hordágyat, amelyen a béna feküdt. Jézus pedig látva a hitüket, így szólt a bénához: Fiam, bűneid bocsánatot nyertek. Ott ült néhány írástudó is. Ezek így gondolkodtak szívükben: hogyan beszélhet ez így, káromkodik? Ki más bocsáthatja meg a bűnt, mint egyedül az Isten? Jézus a lelkük mélyében látott, hogy ilyeneket gondolnak, és így szólt hozzájuk: miért gondoljátok ezt szívetekben? Mi könnyebb? Azt mondani, a bénának bűneid bocsánatot nyertek, vagy azt mondani, kelj fel, fogd ágyadat és járd? Hogy pedig megtudjátok, hogy az emberfiának van hatalma földön a bűnök megbocsátására? Ezzel odafordult a bénához: mondom neked, kelj fel, fogd ágyadat és menj haza. Az fölkelt, felvette a hordágyat, és mindannyiuk szeme láttára kiment. Mindenki elcsodálkozott, dicsőítették Istent, és azt mondták: ilyet még nem láttunk soha. Ezek az evangélium ki. Ezt mondja az Úr: íme én valami újat viszek végbe. Szeretett testvéreim, ismeritek a mondást, az Ószövetségben is bent van, hogy nincs új a nap alatt. Valóban semmi sem új ebben a világmindenségben a teremtés óta, az ember megjelenése óta. Az emberben sincs semmi új, ha csak nem a személye, az énje, amely szabad. Ez a legnagyobb újság az egész univerzumban. És az, hogy Isten magának alkotott minket. Ez a kapcsolat. Amikor Isten azt mondja, hogy új, akkor ennek semmi köze ahhoz, amit mi minden nap újnak nevezünk. Minden felfedezés csak azt veszi észre, ami már megvolt. Igazából semmi meglepetés. Minden technikai alakítás csak azt alakítja, ami van. Ezeket új dolgoknak nevezzük, holott a régieknek új formája. Testvérek, Isten, amikor azt mondja új, akkor azt mondja, hogy teremtek. Mivel az érzékeink az anyagi dolgokhoz tapadnak, lenyűgöz bennünket ennek a világnak változatossága, a színek, a formák, az érzetek újdonsága is, mindez nagyon szépnek tűnik, de ezek mind variánsok. Tavasszal semmi új nem történik. A körtefa csak körtefa leveleket fog hozni, és a csalán ismét csalán lesz, de nekünk olyan szép, hogy újra tavasz lesz. Miért nem untat minket a világ, és miért vannak egyesek, akik undorral tekintenek a világra? Mert mi Istennel kapcsolatban vagyunk. Olyan ez, mint mikor a kisgyermek nagyon szeretve érzi magát. Tehát ahhoz, hogy bennünket gyönyörködtessen a változandóság, szellemünknek egy változhatatlan kapcsolatba kell lenni. Egyébként egy bizonyos idő után undort és gyűlöletet kelt. Az ember unatkozik, és ez a mai embernek a nagy baja, hogy elszakad az élő Istentől, egy darabig még csiklandozza az érzékeit, milyen különös, később pedig ugyanaz undort, csömör, gyűlöletet kelt belőle. Semmi sem új a nap alatt. Minden utálatos. Csak az Isten szeretete, maga a szeretet, amely tiszta, az az új.
az új dolgot viszek végbe, ne a régiekre figyeljetek. Ha engedem megérinteni magamat Istentől, akkor mindig valami új sarjad bennem. Nincs öregedés. Az az öregedés, hogyha valakit nem érintett meg az Isten. Az fiatalon is vén, unatkozik. Borzalmas arcokat lehet látni. És csodálatos arcokat. Egy nap fiataloknak, 40 éveseknek tartottam lelki napokat. Micsoda arcok, körülöttem, mindegyik körül 4-5 gyerek. Ilyen reménység. És azok a gyónások. A szemekben az a fölvillanás, hogy én is így gondoltam, én is ezt hiszem, hogy van Isten, van Krisztus. Itt az oltári szentségben jelen van, és áldoztat. Testvérek, még az Isten nélkül nincs új a nap alatt, és megunjuk a világot. Jön a nagy böjt. Milyen önmegtagadás vállaljak, amit akarsz. Legjobb lenne a türelmet gyakorolni a családba. De nem fog menni. Minden nap legyen egy pillanatod, amikor megengeded, hogy Isten megérintsen téged. Ott olyan újdonság kezdődik a lélek mélyén, hogy hogy lehet ezt, nem lehet tanítani, de valami ilyen. Nyugodtan állj meg egy persze, vagy ülj, vagy térdelj le, és mondd magadnak azt, hogy én holnap, vagy még ma összeeshetek, és kivisznek innen a fagyasztóba. Aztán harmadnapra, vagy mikor elásnak. Én innét elmegyek. De az énem, én, Istenem, akit te teremtettél, az veled fog találkozni. Tehát semmi sem számít ezen a ponton. Semmi sem nyugtalanít. Semmi se érdekel. Semmi se izgat, semmi se bánt, semmi se okoz örömet, ad örömet, csak te Istenem. És veled minden kis dolog csupa öröm, és a szenvedés is elviselhető. Testvérek, ez a próféta, Izaiás írja ez, a próféta nem tenyérjós, nem azt mondja meg, hogy holnap után mi lesz, hanem hogy a mélyben most mi van, hogy az Isten meg akar érinteni. Ne csak imádságokat mondj, hanem engedd magad megérinteni, hogy egyedül ő teremtett téged, egyedül ő vált meg téged, egyedül ő benne reménykedhetsz halálod pillanatába, és egyedül ő vált téged oda át. De itt van. Testvérek, ez az, hogy valami újat viszek végbe. Engedd magadba ezt az ifjúságot. Amikor a zsoltárossal azt mondja a papa régi mise, régi ritusba, hogy megújítod az én ifjúságomat. Az az ember él egy örökké valóságban. Annak a szívében van egy forrás, aki minden nap megengedi érinteni magát az Istennel. Mert ez a világ, ez változik. Ez egy darabig gyönyörködtet, utána untat. De csak azért gyönyörködtet, mert ott van valaki, és akkor untat, hogyha nem fogockodtál meg ebbe az örök szeretetbe. Éppen két írás került a kezembe. Engedjétek meg, hogy felolvassam. Sartre azt mondta, kegyetlen nehéz és hosszú lejáratú feladat lett, bent volt nekem, hogy ateistává lettem, de elvégeztem ezt a feladatot. Tisztán látok, kiábrándult vagyok. Körülbelül 10 év óta olyan valaki vagyok, aki most eszmér rá hosszú és keserű, édes őrültségből gyógyultam meg, de kiábrándult vagyok. És leír egy élményét. Szóval az előbb oda lejártam a parkban. A gesztenyefa gyökere éppen az alatt, a pad alatt mélyült a földbe, amelyiken ültem, de már nem emlékszem rá, hogy gyökér. A szavak szétfoszlanak. A szavakkal együtt a dolgok jelentése is, az is, mire és hogyan használhatók, azok a halvány jelek, amelyeket az emberek róttak felszínükre. Ott ültem kicsit görnyedten, fejem lehajtva,
egyedül ezzel a fekete göcsörtös teljesen nyers tömeggel a lábam alatt, és féltem tőle. És akkor hirtelen megvilágosodott előttem minden, elállt a lélegzetem. Az utolsó napokat kivéve, még csak nem is sejtettem soha, mit jelent az, hogy létezni. Olyan voltam akár a többiek, mint azok, akik tavaszi ruhába sétálnak a tengerparton, mint ők, én is azt mondtam, a tenger zöld. Az a fehér pont ott fönn a magasban egy sirály. De nem éreztem, hogy mindez létezik, hogy a sirály létező sirály, mert a létezés rendszerint rejtett. A gesztenyefa oda tolakodott a szemem elő, zöldes rózsda leptebel törzsét, majdnem az ágakig. Fekete, puffadt kérge olyan volt, mint a cserzett bőr. Ekkor értettem meg, hogy nincsen középút a nem létezés és az ájút lihegő túláradás között. Valami létezik egészen addig a fokig kell léteznie, a rothadásig, a puffadásig, a szemérmetlenségig. Egy másik világban megőrizhetik tiszta és szigorú vonalaikat a körök, vagy a zene motivumok. De a létezés lazulást jelent. A fák, az éjszaka kék oszlopai, egy szökőkút kélyes hörgése, az eleven szagok, a hideg levegőben levegő meleg kis ködgomolyog, ez a vörös férfi, aki csöndesen emészt az egyik padon, mindez a szundikálás, mindez az álmos emésztés így együttvéve némileg nevetséges jelleget öltött. Ahogy itt együtt voltunk, egy halom létező, mind kínosan, zavartan éreztük magunkat, egymást feszélyeztük, a legcsekélyebb okunk sem volt rá egyikünknek sem, hogy éppen itt legyünk, mindegyikünk szinte szégyenkezve kicsit nyugtalanul, fölöslegesnek érezte magát a többihez képest, fölösleges. Ez volt az egyetlen kapcsolat, amelyet létre tudtam hozni ezek között a fák, a rácsok és kavicsok között. És én magam, aki satnyám págyattam, szemérmetlenül emésztettem, forgattam sivár gondolataimat. Én is fölösleges voltam. Szerencsére nem éreztem ezt, inkább csak eszemmel értettem. Ebben a pillanatban született meg a tollam alatt a képtelenség szó, az abszurdité. És anélkül, hogy világosan megfogalmaztam volna bármit is tudtam, megtaláltam a létezés kulcsát, csömöreim kulcsát, a saját életemet. És valóban mindazt, amit utána még fel tudtam fogni, vissza lehet vezetni erre a képtelenségre. Képtelenség. Ez is csak szó. A pillanat egészen rendkívüli volt. Mozdulatlanul meredtem, ültem, valami borzalmas révületbe merültem, de ekkor valami új elem merült fel ezen a révületen belül. Megértettem és magamévá tettem a csömört, az undort. Őszintén megvalva, akkor magamnak sem fogalmaztam meg felfedezésemet, de azt hiszem most könnyűszerűen foglalhatom szavakba, lényeg a véletlenszerűség, az esetlegesség. Azt akarom ezzel mondani, hogy a létezés meghatározásánál fogva nem szükségszerű. Létezni annyi szerint jelent, mint egyszerűen itt lenni. Létezők megjelennek, találkozni lehet ugyan velük, de soha nem lehet levezetni őket. Azt hiszem, vannak emberek, akik már belátták ezt. Csak éppen úgy akarták leküzdeni a véletlenszerűséget, hogy kitaláltak egy lényt, aki szükségszerűen létezik. Hát pedig semmiféle szükségszerű lét nem magyarázhatja meg a létezést. A véletlen nem puszta látszat, nem csalók a külszín, amelyet el lehet osztatni. A véletlen abszolút. Felkavarodik tőle a gyomrom. Minden hullámozni kezd körülötte, mint velem történt a múltkor este. Zseni, mert csodálatosan leírta azt, amit sokan nem tudnak, hogy mi van bennük. Miért buliznak állandóan, miért isszák le magukat? Mi a bajuk? Ez, hogy nincs a létezés mögött senki. Hogy semminek nincsen semmi értelme. Ezért mondja Benedek pápánk, aki azt mondja, credo in unum deum, hiszek az egy Istenbe,
az a világ és a létezés értelmessége mellett döntött. Ha engedi megérinteni magát attól a teremtő szeretettől, ha nem pásztázza el magát tőle, akkor minden értelmet nyer. Még az is, aminek értelmét nem látja. És érdekes, egy másik könyv nyílt ki előttem ezen a héten. Prohászka Ottokár püspök, még fiatal volt. 1887. Este van. Ablakomból látok egy közel, hosszú magaslatot. A nap búcsú sugarait önti gerincére. Lám, itt az íróasztal mellett, ebben a tollal kezemben írhatom, hogy nekem nem kell semmi, csak az Isten. A ketyegő órerő, melynek szöcske percmutatója a halálba rohanó idő futását percek tepi fülembe, e négy föl között érzem az erény fönségét, mely belém önti szeretetét. Nyugodj meg! Dolgozzál szakadatlanul Istenért, amit bírsz, akármit, de az teljes áradó szívvel. Mindig nagy az, aki az örökkévalókból él. Minden lélek arra teremtetett, hogy vele legyen kapcsolatban. 10 évvel később, fönt a Pribicen álltam, és kiemelkedtem mindenből, ami szorít, ami nyom, ami ránk akarna borulni, és néztem a végtelenbe. Szembeállónak éreztem magamat a hatalommal, a végtelennel, a szuverénnel, a szeret szárnyán járó Szentlélekkel, a förgetegekben hatalmát megérezhető Istennel. Igen, itt éreztem, hogyan kell állnom lényem közvetlenségében, lelkem kendőtlen mesztelenségében Isten előtt, a világ ura és az én uram előtt, hogyan kell állnom. Itt állok, hogy vegyem őt, fogadjam, hogy mint vihar jöjjön, s lelkem lobogó, csattogó zászlaja legyen, dagadó vitorlása legyek, s ő ragadjon ahova, s amerre akar. Hát itt van tér, táblat, szárnyalás, rohanás, nagy stílusának világa. Hol járjon az Isten lelke, ha nem itt a magasban? Egy másik oldal. Ma szétroncsolt lélekkel mentem ki a világba. Tinnyén kiszálltam, s nekivágtam az erdőnek, mezőnek. Fölséges, virágos, napsugaras tájakon jártam. Megint elmerültem egy csodaszépségben, hogy a szenvedő csúnya lét öntudatát kiavítsam. Ott öntudatlan szépség, itt csúnya öntudat. Honnan a gyöngélkedés? Honnan, hogy mi nem csak egyedek vagyunk, hanem szociális lények. Nem csak individuumok, hanem a világfejlődés kinnyát is érezzük. De kinn a természetben végre is a nemes individuum győzi le magába, és segíti legyőzni a világban. A természet azért hagy nyugtatólag, mert folyton munkás történésben leletnezi méltóságos nyugalmát. Minden szeretet fölcsap a Szentlélekhez, Isten szeretetté válik. Átadom magam a nagy természetnek. Benne a teremtő érinti lelkem. Testvéreim, sokat imádkozzatok, de az csak még az imádság előcsarnoka. Majdnem, hogy semmi. Tessékek gyakorolni. Úgy állj Isten előtt, mint aki téged most akar. Senki se akart, a szüleid se akartak, mert nem ismerte. Öröktől fogva akart. Ő váltott meg téged. Ő szeret egyedül, és ebben megkapaszkodom. És tudok szeretni azokat, akik nem szeretnek. Tudok magányban is lenni, mert vele vagyok. Minden nap megérinthet. Ott is megérinthet, ahol senki sem tudja, hogy vagyok bűneimben, nyomorúságomban. Mint ahogyan megérintette a betegeket és a bűnösöket, és azok meggyógyultak. Íme, valami új dolgot viszek végbe, mondja az Úr. Ne arra figyeljetek, ami régi. Nem látjátok? Most van készülőben. Amen.